El fogunk menni a férjemmel Isztambulba dolgozni, és most ehhez fogok vásárolni a DM-ben minden olyan dolgot, ami segít a testemnek jobban viselni a repülőutat, utána a munkát, amiben én az asszisztense leszek, illetve a városnézést, ahol pedig a lábamat fogom lejárni a szabadidőben. Úgyhogy ezekhez a dolgokhoz fogok most vásárolni a DM-ben, és megmutatom, hogy mi mire jó. Kezdjük is a repüléssel. Az első utam a harisnyákhoz visz. A hosszantartó egy helyben ülés, a repülés nincs jó hatással a vénás visszaáramlásra. Ez súlyosabb esetben akár trombózishoz is vezethet, de az ülés és ezek mellett a kabinnyomás és az alacsony páratartalom miatti dehidráció pedig a lábak ödémásodásához és vizesedéséhez vezet. Aki genetikailag hajlamos rá, annál még inkább, úgyhogy a kompressziós harisnya lesz a megmentőnk. Én mindig a vádlígérő verziót választom a repüléshez, és azt kell, hogy mondjam, hogy ez csodákra képes, úgyhogy ez mindenképpen jön is velem. A dehidráció viszont nem csak itt okozhat kellemetlenséget, a sok folyadékfogyasztás kötelező, de hosszabb utaknál érdemes az elektrolitokat is pótolni, és elég praktikus, hogy ezt most már porformájában is fel tudod vinni a repülőre. Amit pedig szintén lehet, hogy nem tudtál, hogy az UV-sugárzás fent sokkal erősebb, mint amit itt lent a Földön tapasztalunk, úgyhogy a hivatalos ajánlás az, hogy 3 órát meghaladó útnál mindenképpen érdemes naptejezni, de egyébként szerintem nem árt már egy rövidebb útnál sem, sőt egyébként minden nap. Én pedig szoktam magammal vinni egy ilyen hidratáló fátyolmaszkot is a repülés után, mert így nem csak belülről, de kívülről is egy kicsit segítem a bőrömnek a hidratáltságát. A városnézés kapcsán, illetve a munka kapcsán felmerülő kellemetlen érzéseket és fájdalmakat pedig kinezió téppel fogom kezelni, úgyhogy ebből mindenképpen viszek magamnak, és különböző ragasztási technikákat fogok alkalmazni, attól függően, hogy éppen hol érzek kellemetlenséget, úgyhogy ezt a feketét fogom is vinni magammal. Az utolsó tippem pedig a magnézium lesz, ez az izmoknak nagyon-nagyon fontos, és hogyha elfáradsz, vagy sokat gyalogolsz, akkor nagyon hasznos lehet, hogyha van nálad egy kicsi, nagyon sokféléből lehet itt választani. Ennyi volt a DM kör, meg fogom mutatni, hogy végül ezeket hogyan használtam fel az utazás kapcsán.